Hé, Adó! Mit csinálsz már megint? Eszek. Leves, késsel, villával. Hely, nincs kanál. Ja. Orákul! Hozzád jöttem most. Igen? Morfium küldött, hogy elmond nekem, mi várható a közeljövőben. Fiam, többet tudok, mint tudnál, és ne följön a fejed a Bazalinél. Milyen bazeg? Miért? Most biztos azon gondolkozz, hogy akkor is belenyúltál volna a sikosítóba, hogyha nem szólok. De ne gondolkodj rajta, mert már belenyúltál és megtörtént. Ha. Nos, mi várható a közeljövőben? A közeljövőben a tápára rohamosan emelkedni fog. Micsoda? Tápára rohamosan emelkedni fog, mert Darth Vader hatalomba tört és elfoglalta Budapestet. A tápárát azért kell növelni és az adókat, mert hogyha Pest fejlődik, 4-es metrót építenek, stb. Akkor mi hamarabb be tud lépni kicsiny hazánk az EU-ba. De akkor elnyomják a szakmát. Ez az. Kell találnod egy kiválasztottat. Blinkman. Talpára. Azonnal indulok. Jöhet! Véder nagyon hivatott? Igen. Üljön le. Köszönöm. Hát, megkínálom egy cigivel. És sajnos csak egy van. Akkor egye meg. Tessék. Tanuld meg, a sötét hatalommal nem lehet. Elnézést. Most pedig beszélj, mi a helyzet szakmárban? Lázadoznak a parasztok nagy. Tessék, lázadoznak? Lázadoznak, igen. És miért? Hát, nem tudom, valószínűleg a tápárának az emelkedése miatt. Komolyak a lázadások? Hát eléggé. Hány fős lázadó csoportok lehetnek? Nem tudom, kisebb gerilla csoportok mozognak itt a töltésparton. Most sajnos a tápára tovább kell növelnünk, hogy mi hamarabb megépíthessük a 4-es metrót, és ezzel csatlakozunk mi hamarabb az EU-ba. Rendben. Akkor adjam ki a parancsokat, igaz, nagy úr? Igen. Rendben. És ha további lázadásokról kap hírt, azonnal szól ön nekem, és magam veszem kézbe a dolgokat. Rendben. Viszlát. Viszlát. Ki vagy? Rugófel vagyok, a fejvadász. És ez az állat? Ő Csubakka, mozgás testű nyúl. De ő is egy lázadó? Igen. Hol találtál rá? A tarpai domboldalba fogtam. És ki tudtál belőle szedni valamit? Nem sokat, csak annyit, hogy morfium a lázadók vezére, és a kiválasztottat Luke Skywalkert várják. Köszönöm, ezek az információk most sokat jelentenek számomra. Ezért busás utalomba fogok részesíteni. Most pedig halljuk beszélni az állatot. Sajnos nem értem. Vidd ki a szánkipartra és lőd fűbe. Nem lenne inkább itt. Jó, de te takarítod az állat. Jó. Meghalsz, nyuszi! Sült krumpli, hamburgerre, hagymával. Kálcium hiányban szenved. Csak Darth Vader lehet. Itt van valahol. Jézusom! Mi történik itt? Csapkáltak, Jaci! Negro! Teáskonnak! Gyere ide! Itt a szemüveg! Vesd meg szapmár épét! Öld meg a gonosz! Ugye fájna! Visszatére! Oksi, nyomjuk.
Elkapom őket! Álljatok fel! Menjél, Negró! Megyek én is, Gen! Negró, hol vagy? Kamehame! Most pedig, gyertek, menjünk! Gyere, keresztjányom! Elég ennyi! Meg kell találnunk Luke Skywalkert, hogy legyőzze a sötét erőt. Ne haragudjon fiatalember, ez a busz megy Los Angelesbe! Üljetek itt helyre, ahol fogtok ülni. Tiszteltem, Willibán! Diákos Los Angelesig. Mennyi foglal helyet, majd leisszuk a hétvégén. Jó, kösz. Feleskedek Los Angelesig. Feles, majd hétvégén kapsz a anyától felest, na menjünk ide felé. Több életem van. Ja, tudjuk, múltkor is megköszönöm. Centes tőkezei. Tudjuk, mi van, be vagytok pajzva. Jó, így nézzetek, Nincs pénz! elit adok minden, na üljetek gyorsan lefelé, aztán indulunk. Srácok, azért nem kell annyit inni, mert a múltkor is találtátok az ülést, aztán egész estét takarítottam. Hallom. Jó van. Bocsánat, Willibán! Jó, elfogadom. Szolgálatban vagyok, de jó, köszi. Menjünk, srácok, aztán, hogy hamarabb oda fogunk élni. De hiszek vagyok, nem semmi. Vilmos bácsi, elfoglaltuk a bocsászat, már már szakció. Mit akarsz, Béla? Ne csináld, könyörgök! Ne, anyádnak megmondalak anyádnak. Nem áll! Na. Visszaforradtuk a busz! Fegyver. Menezékbe! Tényleg kirető, ne vegyek. Sok régi barát. Tiszteltem. Jó. Vilmos bá! Ez a vezetés közben, hát láttam, a felszállt az előbb, de nagyon kómás állapotban van. Hát tudja merre van? Hát megkérdezzük. Luke, merre vagy? Gyermekem, merre vagy? Látom már, ott fekszik hátul. Megnézem, jó? Talán ez a vezetés közben. Elnézést Vilmosba! Hogy nem szabad itt hagyni. Most fordulj rá. Jó, menjál, úristen, majd! Na! Szavasz, Luke! Hello, ki van? Én vagyok tudod, az a Belbá. Kovács Pistinek a kisebbik fia! Az is az, de az másik. Mi állatban vagy? Jöttem, meg kell kutatni téged. Meg kell felkutatni. Meg te csak a Jericho-nak használhatál. Hova menjünk? Hát van korról ilyen igazság. Hova menjünk? Mi van? Mindenki velem akkor hat. Jaj, megyünk, na! A bűnös a valóan. Elég jó. Malac. Nagyon rosszak voltatok. Tisztán. Szüles üveget hagyjátok, és advártjan vissza. Vigyázz, fiam. Elnézést a kis kellemetlensége, viszontlátásra. Viszontváltáskor. Boltba, táboltba. Ennyi. Most nem is megyünk. Visszalőtt! Hol a ketelő?
a sötét erőt! Meg ezt a sötét erőt! Nézd be, ott van valaki! Darth Vader! Fedez! Kitétem a szívedet! Szatmárból jöttem! Az adókat tűrűde! Be kell lépjük az emuba! Miért lépjük be az emuba? Intéztük el karddal a dolgot. Várj, nem tudom előtt! Doktor! Orvos! Orvos! Doktor! Itt van Blinkman professzor, gondolom nem lehet! Már vagy! Ez az Blinkman professzor! Hadd lássam az arcodat! Fagyasszal! Hú, te ismerés, hogy valahonnan! Valamit el kell mondani. Én vagyok az apád. Az apja! Apu! Fiam! Happy end! Vége! Nagy